foglalnak helyet. Kasszírré tétetik. A színpadon az első B osztály műsora következik. Jenner Zsuzsa és Kocsis Landa színdarabja Jánoska kiskerte kerül előadásra. A nagyértelmű közönség vesse bele magát úgy a színdarab megtekintésébe, ahogy mi is belevetettük magunkat a kertészkedésbe. Köszönjük szépen! Napsütésben, tollaimon érzem a napmelegét, a fák is virágoznak, minden friss és hide, látom a zöldségek is kezdenek kibújni. Kár, hogy a barátom Jánoska nem lát ezt, tudod, övéd minden. Miért ne láthatná, hiszen bármikor eljöhet ide. Attól félek, beteg, hajaj, biztos beteg, különben itt lenne. Hely, jól látnád, milyen szeretettel ápolgatja a zöldségeit. Kíváncsivá tettél. Tényleg, kismadár, nem néznél lefeléjük? Itt laknak a szomszédban lelén, hírt hozhattál felőle. Miért is ne? Az időmből kitelik. Szervusz, Sanyi, nem sokára találkozunk. Add át üdvözletemet, jó kívánságaimat, és azt, hogy mit mindannyian nagyon várjuk őt. Jöjjön mi hamarabb, mert sürget az idő. Viszont, kismadár! Volt a lánta, a jó föld ajtajta, napfénye vigyázza, Jánoska beteg volt, nem látta. De jó, holnap kirándulni megyünk. Csak nehogy essen az eső. Én esőbe is szeretek kirándulni, legfeljebb fölveszem az esőkabátomat. Semmi kezdem annyit dalogolni. Focizni jobban szeretek, vagy játszani apu számítógépén. Én tévét nézni is szeretek, megjátszani a barátnak. Ki akarom próbálni az új gumicsizmámat, mégiscsak jó lenne, ha esne az eső. Igazad van, jó lenne, ha esne az eső. A zöldségeim alig várják. Szia Jánoska, meggyógyultál? Jössz te is kirándulni? Szia Annuska, szia Zoli, szervusz Roland, örülök, hogy találkoztunk, mert már úgy hiányoztatok, nagyon rossz volt ez a tüdőgyulladás, de anyu azt mondta, ma már menjek nyugodtan játszani. Akkor gyere, focizzunk! Nem lehet, ki kell mennem a kertbe, a zöldségeim és Sűs Anyi üzentek. Szükségük van rám, és kevés az idő. Ugyan már, gyere játszani! Neked tényleg vannak zöldségeid, megmutatod? Sárgarépa, retek, borsó, hagyma, karalábé. Egy kismadár látta, hogy kikeltek, meg kell néznem őket. Veled mehetünk? Persze, gyertek, siessünk, kevés az idő, alig várom, hogy odaérjünk. Már volt a lánta, lótücsökkel vágta, testűbe vonítja, a csíka megvágta, jaj, neked palánta. Jaj, sárgarépa, retek, borsó, hagyma, karalábé. Mi történt veletek? Úgy látom, itt nagy baj van. Jaj, de sok itt a bogár, a szárok elhajolva, a levelek megrágva. Mi ez a sok zöld apróság a levelek alján? Levéltetű. Mi tévő legyek? Nem kell megijedni, ha a virágok kedvesek lesznek, anyu lepermetezi a leveleiket valamivel, amitől mindjárt jobban lesznek.
Menjünk és kérdezzük meg a boltban, az eladó biztosan tudja, mit kell csinálni. Igen, de siessünk, mindjárt beesteledik. Kevés az időnk. Jánoska, várjatok, ne siessetek annyira. Minek mérgezni a földet, hiszen ami árt a bogaraknak, a madaraknak, az állatoknak, még az embereknek is. De muszáj valamit tennünk, különben elpusztulnak a zöldségeim, elpusztítják őket a kerttevők. Hát nem gondolsz a barátaidra? Itt vannak és alig várják, hogy segíthessenek neked. Sűsanyi, Vakond, Vilmos, Katica, merre jártok? Itt vagyunk a hátad mögött. Barátaim, mentsétek meg a kertemet és a zöldségeimet. Ők nem tehetnek arról, hogy ilyen sokáig voltam beteg. Aki annyira szereti a természetet, a növényeket és a állatokat, mint te, nem maradhat segítség nélkül. Amúgy is alig várom már, hogy megtömhessem a potyákot. Amint látom, fejedelni lakománk lesz, igaz, Vakond, Vilmos, igaz, Katica? Igaz. Annyi te levéltető, hogy egyedül nem is győznöm. Hívom a testvéreimet, gyertek testvérek! Itt vagyunk, jövünk már! Lássunk munkához, valamit csináljunk. Jánoska, milyen barátod van neked? Csak egyetlen retket túrtam ki, azt ismerő véletlenségből. Bizony, Vilmos barátom nem mindig figyel arra, hol bukkan fel a felszínre. Ennek áldozatául esett néhány hagyma, sárgarépa, retek is. De most vigyáztál, és ez mindennél többet ér nekem. Aki ilyen szép kertet ápol, az megértemli a kitüntetett figyelem. Most már tiéd a terem. Kapáld meg a földet, hogy a zöldségek megszabaduljanak a fullasztó gyomoktól. A tetvágy miatt pedig ne aggódj, szívesen ellátogatunk ide máskor is. Magdor palándor, Jánoska kapálja, és vízzel locsolja, ápolja, gondozza, sárga lépa, retek, borsó, hagyma,